Üdv újra. Szóval kiderült számomra, hogy működik a mikrofon, csak a program nem mutatta, hogy működik. És azt hittem, hogy egyáltalán nem működik, úgyhogy tehát minden rendben van. És akkor meg akartam nézni. Csak hát nem volt egyértelmű számomra, hogy most van hang vagy sincs. Csak fura, hogy nem mutatja, hogy van hang. Nem mindegy. Szóval akkor még egyszer, tehát mivel még ősz van, ezért úgy döntöttem, hogy 2 ilyen játékkal fogok játszani a 2 hét alatt. Life is Strange és Heavy Rain, mert ugye mindkét játék ősszel játszódik. Szóval ezt terveztem mára. Na és akkor kezdjünk bele. Szóval elég ijesztően kezdődik. Mondhatni, hogy nagyon izgalmasan kezdődik a játék. De még egyszer bocs, hogy azt hittem, hogy nem működik a mikrofon. Hál' Istennek. Csak nem volt számomra egyértelmű, mert... What's happening? A szája nem mozog a lánynak. I'm trapped in a storm? How did I get here? And where is here? Wait, there's the lighthouse. I'll be safe if I can make it there. I hope. Please let me make it there. Szóval pontból ellen játszunk. Eléggé rémisztő ez a vihar. Valók, hogy én a valóságban félek tőle. Menjél? Nem tudunk, mert egy fa elállt az utunkat. Tudom, világítottam, hogy azt mondta. De eléggé nagy vihar van. Mi ez a hang? Nem gondoltam volna, hogy a játék egyből így kezdődik. Ez valóban. Mi van ott? Mi? Ez egy tornádó? Anyas, F5, F10. Jó, F10 nincs. Ó, maximum az F5. Come on, Max. You can make it. Atya úristen. Ez elég durva. Hol villámlik? Atya minek. Biztos, hogy fent is biztonságos? Nincs akkora hely a beszippancsom minket? Elég durva. Oké. Ott egy halálfej. Most jön szóval azt mondom, hogy na itt már összeszartam volna magam. Ezt már észre meglátnám. A virágított valami. Mondom, akkor mászom, hogy mit csináltam. This feels like the end of the world. Az biztos. Menjünk be. Holy shit. Ez nagyon durva. És itt meghalunk. Whoa. Mi? That Csak was so álmodtad. surreal. Famously called film Little Pieces Jó of Time. támadott közben. But he could be talking about photography, as he likely was. Okay, I'm in class. Everything's cool. I'm okay. Kicsit elaludtál. To shadow, from color to chiaroscuro. Now,
Can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in I black and didn't white? fall asleep, and that sure didn't feel like a dream. Bueller? Weird. Diane Arbus. There you go, Victoria. Why Arbus? Az volt. Because of her images of hopeless faces, you feel like totally haunted by the eyes of those sad mothers and children. She saw humanity as tortured, right? And frankly, it's bullshit. Shh, shh, shh. Keep that to yourself. Seriously, though, I could frame any one of you in a dark corner and capture you in a moment of desperation. And any one of you could do that to me. Érdekes ez a tanár, miket mond. Isn't that too easy? Too obvious? What if Arbus chose to capture people at the height of their beauty or innocence? R-Y. She had a brilliant eye. So Erre várjál, ez she could have taken another approach. PS4-en van. I have to admit, I'm not a big fan of her work. I prefer Robert Frank. Me too, Victoria. Nézd a fotóra. He captured the essence of post-war beat America. Miről beszélsz? And there was honesty about the economic conditions of the era, but a beauty in the struggle. You don't have beauty without a beat, which explains why Frank was Kerouac's photographic muse, and both were the great chroniclers of the 1950s. Well, we've all seen that iconic shot of Kerouac on the balcony. And if you haven't, shame, shame. Capturing the romantic urban solitude of the 20th century poet. You dig? Now, contrast Frank's stark Americana with Salvador Dali's surrealist photographs. Like Cocteau, he was a true Renaissance man. And his famous self-portraits are famous early examples of that truly awful word you pesky kids love so much. The selfie. And it's a great tradition, and I wholeheartedly fight for your right to self-expression. Or selfie expression. Sorry, I know. So if anybody wants to question the portrait as modern narcissism, they could go back hundreds of years to blame society. Speaking of questions, I bet you thought I'd talk all the way until the bell rang. It's your turn to lecture us. Now, based on the chapters I have no doubt you all memorized, who can tell me the name of the actual process that led to the birth of the self-portrait? Önarckép. Nem tudjam. Nem tanultam. Melyik az Y? Anybody? This does not bode well. Érdekel? Look at this crap. How can I show this to Mr. Jefferson? I can hear the class laughing Mi at a me bajod? now. Tök jó. Kamera. Hát más az is van, az mi? Várjál. Hogy a fenni? Ja, hogy Just így. jump right in with an answer. Ezt nézem, hogy hogy le... Aha. Eltakarod az írást. Yes. I haven't kept up with my journal as much as I should. Most elolvasom. Mi If ez? anybody else looked at this, what would they think? Október 1. A kedvenc hónapon tökéletes az időjárás. Imádom, ahogy a levelek szint váltanak. Igen, mert ősz van. Azért még mindig meleg van. Köszi globális felmelegedés. Ezt mi is érezzük. Így a kabátokat és pulcsikat nem tudom annyira hordani. De nagy baj. Hamarosan 2 kölcsön adott egy könyvet. Nem nagyon olvastam még bele, de Warren szerint jó könyv. Utoljára akkor öltöztem fel Halloweenra, amikor még jóban voltam Chloe-val. Képek is megvannak még az egyik albumomban. Én keresem egy rendes Halloween-i bulit. Vagy találok egy jót, vagy csak a hülye Vortex klubos medence party marad. Medence party. Legalább megpróbálok kimászni a ballongomból, nem várhatom, hogy pár nap alatt teljesen megváltozzak. Ahogy a szüleim szeretik mondani, az idő, mint a tenger. 8x8 oldal? Vissza. Az annyira lehet használni mindjárt. Aha. Ó, mi minden van, már menjünk az első oldalra, mi van? Július 10, 2013. Pont kb. 20 éve. Bevettek a Blackwell Akadémiára. Ha a szavak tudnának táncolni, akkor itt most buli lenne. Bejutottam. A Blackwell egy privát iskola, csak végzősöknek. Gyerekek nélkül. Aha. Nem hittem, hogy ennyire fogok neki örülni, mivel abban a városban éltem régen. Mégis egyből felugrott a vérnyomásom, amikor megkaptam az értesítő SMS-t. Szóval azért ülünk itt. Azt hittem, azt fogják írni, köszönjük a jelentkezését, de sajnos nem tudjuk felvenni. Néhány másodpercig meg sem mertem nyitni. Aztán, amikor megláttam az első szót, gratulálunk. Azt hiszem, felsikítottam.
Anya sírt, apa pedig csak nevetett. Olyan furák, viszont nagyon boldogok, és semmit sem kell fizetni a Blackwellnek. Így végre vehetek új rucikat, és ha találok munkát, új laptopot, tehát ingyen jutottunk be. Még most sem hiszem el, hogy felvettek a Blackwell Akadémiára. Örülj neki. Augusztusom. Szóval ennyi, itt hagyom Seattle-t, és visszamegyek Arcadia Bay-be. Általában a legközelebbi gimibe mennek a diákok. Tehát most gimisek vagyunk. Azt hiszem, most én is itt teszek, csak már 5 éve nem ott élek. Az összes fotósúlyból nekem pont azt kellett kiszúrni, ami a szülővárosomban van. Hát szóval ezek szerint itt élt korábban. Lehet, hogy végig vissza akartam menni, hogy lássam Chloe-t. Bárcsak velünk jöhetett volna Seattle-be. Ez a egyszerűen tökéletesen a Chloe-nak. Egész nap kalózosat játszhattunk volna. Seattle pont az a varázslatos hely, amiről mindig is álmodoztunk. És tele van, kávézott tele van. Külön írjuk, nem vagy? Sajnos Seattle nem volt csodamese. Viszlát, a Blackwell Akadémia most úgy tűnik számomra a világ bármely pontjánál érdekesebb. Meg Jeffersonnál tanulni fényképezni, plusz ott a diákok diverzitása. Nem olyan lesz, mint a mostani gimim. Valahogy sosem találtam meg a helyemet és a srácokat. Majd találsz egyet. Szerencsére azért van néhány barátom, de ideje tovább lépni innen. Talán most Arcadia Bay lesz a város, mely megváltoztatja az életem. Kiderül, Movicsirak kiépedről a szarvasról. Még mindig augusztus, nem sokára menni kell, nem is tudtam mennyi cuccom van, amíg nem kellett pakolni. Anya és apa teljesen ráparáztak a dologra, egyszer elkaptam anyát pakolás közben sírni. Hát igen. Úgy éreztem, nekem is sírnom kell, és sosem megyek el innen. Pakolás inkább felgyújtanám a sok cuccot, és elmennék shoppingolni egy új Max ruhatára. Nem mintha lenne régi ruhatáram. Shoppingol. Csak Chloe fog ismerni, de ki tudja, mennyit változtunk. Simán levághatom a hajam, csinálhatok tetkót vagy piercinget. Talán még valami külföldi sráccal is találkozhatok. Tehát szolid lány, vagy mit mondjam, nincsen se tetkó, se piercing. Ráadásul rengeteg szuper lehetőségem lesz bemutatni a fényképeimet. Ez azért picit megijeszt. Érzem, hogy feláll a kezemben a szőr. Alig várom már, hogy indulhatok. Remélem, a dolgok máshogy fognak alakulni a Blackwellben. Nagyon jó. Hány oldal van? Jó, de muszáj tudnom, hogy valami előzményt. Most már szeptember. Az első bejegyzés az koliból. Oké, az első napom előtt. Semmi időm nem volt írni ide, de még fényképezni se. Még mindenem dobozokban van. Alig várom, hogy kidíszítsem a szobámat. Fogok csinálni fotófalat. Találkoztam egy-két lakóval, de a neveikre nem emlékszem. Azt hiszem, már most tudom, kivel leszek jóban, és kivel nem. Mindig szar egy új suliba beilleszkedni. De most itt vagyok, egy új élet kezdetén. Jó itt. A koleszban vagyunk. Tovább, szeptember. A Blackwell egy szar. Az előbb még örültél, hogy most már szar. Megfogadtam, hogy nem fogok hisztizni, de olyan volt, mint karácsony reggel. Nehezen tudtam aludni, annyira izgultam. Azt sem tudtam, mit vegyek fel, ezért csak felkaptam a földön ruháimat. Nem vagyok túl jó nevekkel, de egy-kettőt megjegyeztem. Kate, Brooke, Taylor, Alyssa, ez már 4. És persze Victoria Chase. Gazdag, szép és jól tanul. Éreztem, hogy utál, amint végignézett a szakadt ruhámon. Mintha azért jöttem volna ide, mutatót tartsak. Azt hiszem, Victoria szeretné, hogy ez a saját kis valóság sója legyen. Aha, szóval ő a népszerű csaj. Szóval annyira nem volt király. Pedig annyira akartál idejönni. Na mindegy, azt hittem, ennyire könnyebb lesz, nem akarom, hogy senki se tudja, ki vagyok. Van gyönyörűen zöld a kampusz. Imádom a Blackwell kinézetét. Most már imádja? Annyi mindent lehet itt fényképezni, még utálta a Blackwell-t. Na mindegy, ha már itt tartunk, voltam Mr. Jefferson első órája. Király! Többet is mesélhetnék, de rohadt fáradt vagyok. Még mindig szeptember. Már is adtak egy csomó házit, baszki. Bocsánat, hogy ki kellett mondom. Legalább egy napot hagyjatok nyugodni, legalább már sikerült összeismerkednem valakivel. Warren Graham a neve, és egy totál kocka, de jó fej. Na, egy fiú láthatárom. Kicsit okoskodónak tűnik elsőre, de aztán rájössz, hogy tényleg sokat tud. Beszéltük a fényképészekről, és előjött egy-kettő olyannal, akiről még nem is hallottam. Cseréltünk számot, és na, mondom, már kezdett valami. Tanuló partnernek mindenképp jó lesz, vagy jó barátnak. Igen?
Még egyelőre csak ennyi. Azt hittem, 18 évesen már nem kell a drámával foglalkoznom. Hittem, szóval 18 éves. Főszerepünk, legalább híres fotósokról kell házit írnom. Mr. Jefferson adott egy csomó olvasnivalót, de pont ez az, ami engem érdekel. Jefferson egyébként rohadt menő, szóval te oda vagy Jeffersonért. Talán. Lehet, hogy ezért nem kell neki Warren. Nem próbálja túljátszani, és mindig megmondja, mit gondol, tőlünk is ugyanezt várja. Azt hiszem, zseni. Hozzá akarok menni, mondtam én. Csak viccelek, akkor mégsem. Kösz, jól átvertél. Tovább. Túl sok a házi. Még mindig a házi probléma. Tuti, hogy direkt rossz jegyeket adnak a tanárok, hogy ne érezzük olyan jól magunkat. Victor Chase és a snob csicskái még mindig úgy tesznek, mintha vendégek lennének itt. A fiúk se jobbak. Nathan Prescott, Victoria férfi verziója több pénzzel. A város legrégebbi családjából származik. Gyerekként hallottam a történeteket. A Prescott család rengeteg pénzzel támogatta a Blackwell-t, szóval Nathan azt hiszi, övé az egész iskola. Lena feltette a lábát az asztalra és órán aludt. A tanár semmit sem mert szólni, hát mivel ők fizetnek mindent. Engem egyből kirúgnának. Ez a mai világban is igaz, de ő és Victoria külön világ. Mindketten Vortex tagok. Jó lehet a királynak és a királynőnek lenni. Nem akarok mindenkit lehúzni, két mars például jó fej, szép és kedves lány. Victoria fél műlányok mellett pedig csak még jobban kitűnik a természetes szépsége. Jó, menjünk tovább. Utolsó oldal. És még mindig szeptember. Végre tudtam néhány fotót lőni a kampuszon. Tökéletes napos idő. Mindig elfelejtettem, milyen jó érzés lőni néhány királyképet. Mr. Jefferson azt mondta, hogy mindenkinek nevezni kell a hétköznapi hősök nevű fotópályázatra. Aha. A nyertes San Franciscóba repül, és csomóan láthatják a munkáját. Mindenkitől egy képet kért. Aha, szóval ez az a fotó, gondolom. Legalább van még néhány hét, amíg le kell adni a képet októberben. Rengeteg időm van tologatni magam előtt. Utolsó nap. Nem tudom eldönteni, hogy most szeretek itt lenni, vagy nem. Fizika például egyáltalán nem megy. Még jó, hogy itt van Warren. Sajna órára nem tud helyet járni. Nem baj, megoldjuk. Mrs. Grant nagyon jó tanár. Olyan jól magyaráz, hogy még nekem is van esélyem megérteni a fizikát. Látszik, hogy szereti, amit csinál. Nem úgy, mint egyesek. De azért próbál megérteni az órákat, még ha ez azt is jelenti, kérdéseket kell feltennem ahelyett, hogy valamelyik padban csendben megbújnék. Laktam rendesen házit csinálni. Biztos. RB. Mi az? Gondolom, ez ami nálam van. Kik vagytok? Max. Ez a nevünk. Legalább ezt is tudjuk. A nevem Max Caulfield, és mióta az eszemet tudom, fényképész szeretnék lenni, mindig a fényképezőm keresőjén láttam a világot, talán így könnyebb nekem. Valamiért sokkal jobban szeretem a régi analóg fényképezőket, mint a sok digitális cuccot. Sokféle stílus szeretek, de a kedvencem szelfizni a gépemmel. Nem érdekel, ha kirögnek miatta. A Blackwell Akadémián tanulok, ami egy privát suli végzősöknek. Az olyan kiegészítő. Gimi után. Vagy, na, szóval nem gimi után, hanem ez ilyen végzősöknek. Valami olyasmi. Hasonló, mint az OK-é, csak más. Ösztöndíjjel vagyok itt, eredetileg hátraadtam Chloe-t, a legjobb barinőmet, addig legalábbis az volt, amíg 5 évre le nem léptem. Olyan fura újra itt lenni, anélkül, hogy felhívtam volna. Most lettem 18. Aha, születésnapod volt. Hivatalosan is felnőtt, bár nem nagyon érzem magam annak. Bár... Nem úgy van, hogy 21 évesen felnőttek ott Amerikában? Mark Jefferson. Te vagy Mark Jefferson. Nem csak a világ egyik legjobb fotósa, de egyben a tanárom is. Még egy nagyon jó ok, hogy a Blackwell-re jöjjek. Ez még gondolom előtte volt, miatt azt mondta, hogy nem jó. Milyen gyakran van lehetőséged az egyik hősötöt tanulni? Hát igen. Imádom a gót és dekor stíluságot, és nagyon szép reklámokat csinált. Bár Jefferson néha kicsit lenéző tud lenni. Nagyon fiatalos a korához képest, de néha nem át a viccei. Van egy fura, az a fura mosoly, amikor azt hiszi igaza van.
De szerintem mindjárt akar felkészíteni való világra, úgy tűnik érti a fényképeimet és az analóg gépek szeretetét. Tényleg szeretném, hogy nevezzek a hétköznapi hősök pályázatra, de eddig sikerült hárítanom. A nyertes San Franciscóba repülhet, ahol a sulit képviseli a nemzetközi porondon. Szeretném azt hinni, hogy elég jók a képeim, hogy nyerjek, és jól esik, hogy Jefferson nem hagy békén a nevezéssel. Hát akkor nevezzünk be. Nem is tudom ki, szóval te vagy Két Mars, aki Cukinak hív. Mosolygott-e mostanában? Olyan kedves és aranyos, még ha a többi diák általában ki is kineveti. Annyira éretlenül viselkednek a többiek, pedig a Black Webben mindenki felsős. Sokan szemétkednek vele. Tudom, hogy nagyon vallásos, de mivel nekem nem szokott prédikálni, különösebben nem izgat. Az utóbbi hetekben az átlagosnál is csendesebb volt. Zombi módba kapcsolt, bár tudnék valahogy segíteni, de magamat alig bírom összeszedni. Talán a sok szarság kimerítette. Nem lennék meglepődve. Meg kell próbálnom többet beszélni vele, talán elhívom teázni, vagy egy filmre. Hát barátkozzunk vele. Már 18 elmúlt, de tuti nem nézhet 18-as karikás filmeket. Nem a vallásos gondolom. A rövid töltsén, hát te vagy, az a rövid hagy. A Blackwell legjobbai közül is, ahogy úgy... egy hülye... Kurva, bocsánat. Utálom, hogy ezt kell mondanom, de nem tudom megérteni, hogy valaki, aki ilyen gazdag és szép, miért ekkora köcsög. 18 évesen egy menő suliban művészeknek kéne tanulnunk, nem való világszereplőknek. Mitől mindig mindent megtesz egy kis dráma érdekében, még arra is szán időt, hogy órán engem szívasson. Komolyan? Bár látnák a szülői akció közben. Milyen akció? Hamar elapadna a támogatás. Bár a Vortex Club tagja, az övék a suli, szóval lehet ezért szar le mindent. Legfeljebb, hogy még jól is fotóz, és jó tanuló. Aha. Még a hülye francia neveket is ki tudja mondani. Szóval így eminens... snob. Kicsit hidegek a képei, de jó szeme van a fényképekhez. És gondolom beképzelt a csaj. És Mr. Jefferson nyomul, mint ahogy te, de csak másképp, de annyira, hogy én szép magam helyette is. Minden összejött neki Jeffersonon kívül eddig. Látszik, hogy Jefferson próbál távolságot tartani, szóval Jefferson valószínűleg nem is érdekli. Mindenki tudja, hogy meg akar nyerni a hétköznapi hősök fotópályázatot. Biztosan kikészíti, vagy itt van valaki, aki nem tud megvenni, vagy elcsábítani. Következő. Aha, csak ennyi. Ez mi? Ez mi? Mik ezek? Mi az? Nem tudom. Valami fotóképek. Jó. Ez mi? Aha. SMS. Ó, ilyen is van. Fura ez a játék. Nagyon boldog 18. szülinapot. Most már felnőtt vagy, de még mindig a mi kicsi lányunk. Nézd meg a kártyád. Ne kösd el mindent egyszerre. Van bankkártyádom. Pénz. Nézzük anyucit. Boldog szülinapot, Maxine. Nem hisszük el, hogy már 18 éve velünk vagy. Hát jó. Két mit írt? Harry Max a közelben vagy? Mindig minden oké, és átjönnél ma délután egy teára? Természetesen van 4 után szabadulnak, akkor mégis teáznak. Majd talizunk, ennyi. Warren, ó, te vagy a fiúcska. Na nézzük, van kedve kávé a suli után, kell valami ok, hogy ne kelljen tanulnom. Léci, nézd meg a nekromantikot a pendrive-ról. Komolyan a nekromantikot ajánlja? Valami Mad Max akarsz dobni egy bulit? Hát az, én azt biztos, hogy amit olvastam, én meg nem nézem azt a horrort. Vár, fizika, 10 kell tanulni, szóval ha akármit is dobunk, ki kell számítanunk a röppályáját. Tudom, hogy látod, amit írogat. Miért nem válaszolunk? Szegény már mióta itt teper? Azt nézd meg, 2-án, 3-án, 5-én is semmit nem írt Max. Ura. Megvan a száma, de nem írunk. Ja igen. Jó. Megnéztük. És most? This was in the chapters you read. Itt kellett volna elolvasni. Na, azt mondja, hogy
kamera. Hát ha belelátnék a kamerába, ha előjönnének azok, amiknek kéne, lehet, hogy ide megyek, hogy I should take a picture to prove I'm still csinálnám, here. de nem írja ki. Plus, it's perfect for my portfolio. And I have to get my daily selfie Az quota. melyik gomb? Azt hiszem az, hogy ez az lesz az X. Your silence is deafening. Nem baj. Hogy írogatnak ott? De az mit ír? Valamit? Nézz ki az ablakon. Milyen jó kis... Ó, If this were a ez mi? photo, I'd call it a still life. Ez mit csinál? Nem tudok semmit csinálni. I can't believe I still have this pencil case. I should upgrade to the 21st Na, az a century. háromszögre csinál But valamit. I like De it nem old írja school. ki a gyereket. Magamtól kell rájönnöm, hogy mit csinál. Anybody? I do love my analog camera. This does I not. should take a quick picture now. Jó. És itt fotózzuk magunkat az osztályterem? Komoly? Shh. I believe Max has taken what you kids call a selfie. A dumb word for a wonderful photographic tradition. And Max has a gift. Of course, as you all know, the photo portrait has been popular since the early 1800s. Your generation was Azt jól not the first to tudni. use images for selfie expression. Sorry, I couldn't resist. The point remains that the portraiture has always been a vital aspect of art and photography for as long as it's been around. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first 1800-as évek. self-portraits? Mit tudom én? Tudtam. Engem kérdez. Legyen engem kérdez. Nem mondhatom, hogy tudtam, mert az olyan sablon. You're asking me? Let me think. You either know this or not, Max. Is there anybody here who knows their stuff? Louis Daguerre was a French painter who created daguerreotypes, a process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now you're totally stuck in the retro zone. Sad face. Nagyon jó. Very good, Victoria. The Daguerrean process brought out fine detail in people's faces, making them extremely popular from the 1800s onward. The first American daguerreotype self-portrait was done by Robert Cornelius. Legalább tanulunk You can valamit. find out all about him in your textbook, or even online. Ó, kicsengett. And guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world. It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry. Yes, Max, I see you pretending not to see me. Nézzünk körbe. Ó. Még hozzá kell Victoria doesn't waste a second kissing ass. Itt van valami, ezt meg lehet nézni ezt a képet? Meg. Obviously, Blackwell spent bank on the computers here. Nem lehet használni? Looks like somebody was already working on this. Bocsánat, csak nem írja Cool. ki, ezért magamtól kell rájönnöm, hogy mit csinálja. Nem lehet lépegetni? Looks sem? like somebody was already working on Csak this. ennyi. Cool. Szóval ami... Fénymásolni, nem érdekel. Mit mond? I love seeing Mr. Jefferson's awesome photos on these magazine covers. Olvas. Aha. Szóval ezt csináltam Mr. Jefferson. Csinál képek. Aha, ez is mozog. That was amazing when Mr. Jefferson took a class picture the first week. Azért kettő. Even though I didn't want to be in the picture at all, it was fairly fucking cool to watch him at work framing us. 8 az osztálylétszám, az tök jó. Én el lettem volna így egy osztályban, ha gyerek lett lenni. Mi? Aha. So cool to see Mr. Jefferson's actual published pictures. Gives me hope. Mindig ilyen fiatal lányokra bukik, mert ilyen képeket látok tőle. Hogy itt szépség. Ura, ez a Jefferson. Fényképezőgépek.
Könyvek. Mit vannak itt? So cool that we can check these out anytime. The Decisive Moment by Henry Cartier-Bresson. That's rare. Annie Leibovitz, mad respect. The amazing Eugene Smith. Good to see Abaddon among the masters. Golly, of Szóval course. itt tudjuk látni, Lots hogy of mit people lehet I haven't csinálni. heard of yet. I guess that's why I'm here. Igen. Here's the poster for the contest. Mr. Jefferson really expects me to enter. Why? I don't know if I'm ready for my 15 minutes of infamy. Jó kérdés. Szóval azt mondja, hogy egy hétköznapi hős vagy, gondolom az akar lenni. Rá csatlakozás nyer, hétköznapi hőség fényképverseny, adj be egy képet, ami legjobban állít be téged vagy másokat, akármilyen hősies tevékenység közben. Határidő 2013. október 15. A győztes San Franciscóba repül és a nemzeti verseny képviseli iskoláját. Hétköznapi hősök verseny a D. Young Művészeti Múzeumban október 2013. Egy jóhagyott képet küldhetsz be felülvizsgálatra. 18 éven aluljaknak gondviselő engedélyt kell mellékelni a papírra. Mi már 18 évesek lettünk, erre nincs szükség. Nagyon jó. Nem. TV. Itt lehet vele csinálni, bekapcsolni, csak nézni. Nézzük a semmit. Man, he even has the best plasma Oh, it's like a HDTV for plasma. a class monitor. Can't wait to watch some more documentaries on this bad Most boy. már szinte mindenkinek már ilyen van a háztartásában. Az mozog? Mozog. Az Even mi? in pictures, the forest around here always looks mysterious. Csak egy erdő. Itt egyéb más kép. Amit ez is. You can never escape the lighthouse here. Ó, nem itt voltunk. Itt a virágított arany. Lehet, hogy ez elmondtál róla. Micsoda videókamera. Found footage. Whoa, Mr. Jefferson is not messing around with that monster. He probably paid 20 grand millió? for that camera. Oké. I bet he gets pristine digital images. But I still dig my little instant camera. Mit nézed, Vittel Csészovics? Every time I look at Victoria, I feel like she's talking smack about me. Épp nem tudok tőled menni. Ott is nézegessük. Nem lehetett nézni? This is ridiculous. I always get so shy and nervous around Mr. Jefferson. Nem látom pontosan, hogy azt írja, hogy beszéd. De valami ilyesmit látok, de... Várjunk. De jó lenne, ha lehetne látni a... Nem tudom miért ilyen, a grafika. Aha, most már látom, beszélj. Beszélj. Miről? Excuse me, Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes. Excuse you. No, Victoria. Excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture. Legyen az. I didn't have any time. Way too much homework. Max, you're a better photographer than a liar. Now, I know it's a drag to hear some old dude lecture you, but life won't wait for you to play catch up. You're young, the world is yours, blah, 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 right? But you do have a gift. You have the fever to take images, to frame the world only the way you envision it. Now, all you need is the courage to share your gift with others. And that's what separates the artist from the amateur. Oh. Kösz, Mr. Jefferson. Nézzünk ki. Ó, itt egy park van. Tök jó ez a suli. Mert jó helyen van. Ott a galacsin. Now I wish I wouldn't have read this. Purge. Na, kedves két, imádjuk a pornó videót. Valószínűleg ezért van kibukva. Valamit fölvettek szegényről? Kate looks so sad and quiet today. Poor thing. Hi, Kate. Oh, hi Max. Remélem nem volt. Nem, hát nem fogunk magunkról beszélni, hanem barátkozunk. You seem quiet today. Just thinking too much.
Nem. Erről. I hear that. Wanna go grab a cup of tea and bitch about life? Thanks, but not today. I have to go over homework. No worries. Let's hang later. Sure. Biztos ezért van kibukott. Azt mondja, hogy már bocsánat, de ha ilyet olvasok, hogy pornó videó. Mi? Fotó? Mi az ez? This might make a cool shot. Erről? Rachel és Amber. Rachel Amber, örökké. Ez mi? Vagy? Oh, jaj, ezen, na. Ja, megtalom, ezzel most mit csináltam? Talán itt. Oh, aha. Most már értem, mik ezek. Szóval le kell fotózni valamit, és akkor ide kerül. Oké. Okay. Ha éneket találok. Szerintem ki lehet menni? Van, nyisd ki. You didn't tell me how cute I looked yet. I was about to. You always Welcome to look the real world. Just cute? hot. Then I might send you a special picture. Because Max wants everybody to see how hip she is. Annyit értettem, hogy Max nézi a I need a képet. serious time out in the bathroom. Splash water on my face and make sure I don't look like a total loser. I hate that class. It's so fucking boring. She's so fucking shy. She takes selfies with this giant camera. Oké. Ja, bár, bocsánat. Annyit tudok, hogy ha zene van, akkor azt mindenképpen le kell szednem. Mert jogdíjba ütközhetek. Jó. Na most, hát igen, most néma csend van. Na most elvileg... Szerintem amíg fülhallgató van rajta, szerintem addig zene van, úgyhogy nem kockáztatok. Ó, de így is lehet hallani a lépéseket. Te ki vagy? Nincsenek oda írva a nevek? Kartni. Csak nézni lehet, bámulni. Na, mondj már valamit. I think that's Courtney. She's such a slave szóval to ő Taylor and Victoriának egyik Victoria. barátnő. Ő lehet menni? Nem. Hello. Ja, akkor sok van? Nem, még csak az elején vagyunk. Az, hogy az elején képzeld, de azt hittem, hogy rossz a mikrofon, mert a program nem írta ki. Vagy hát azt írta ki, hogy nem megy, és közben kiderült, hogy ment. Ez te vagy Taylor. There's Taylor, always waiting for Victoria. Jó, na nézzük, mert ezt kezdjük a jobb szélre. Menjünk végig itt a jobb oldalon folyosón. Tudom. Mi? Ja. Csak nézd, bámulni the lehet a science klincset. room. Here's the portal to Warren's brain. Szóval Warren itt tevékenykedik, nem tudom. Eltűnt személy, azt ki. De minden működik? Ott szóval a mikrofon, a játék, ott minden tökéletes? Te tudod megmondani külső szemmel? These missing persons posters are popping up everywhere. Ki vagy? Eltűnt. 19 éves szőke. Halvádin sárkányos tetoválás, csillagos tetoválás a bal csuklóján. Tetovált csaj. Ennyi? Alkede békész. Nincs név. Ja, ott van, Rachel Amber. Ja, már látom. De várjunk, őt fotóztuk le. Mármint nem őt, hanem a valami fürkállást. Jó régen eltűnt már. Poszter. De mi van These írva? missing persons Nem posters azt are akartam popping a up posztert. A everywhere. posztert mutasd már nekem. De rossz. Ja. Ja, azt kéne... Hogy csináljam, hogy ne azt nézze a posztert? Nem tudjuk a posztert elolvasni, mert... Ne az világítsa már nekem, hanem a felső. Mindegy, nem ennek a poszter.
Ja, amit mondtam, jobb oldalt kezdjük. Először. Szekrény. Ez ki? I hate having everybody see inside my locker. Ja, minden oké, köszi. Hát a Victoria, igen, az a tipikus, elkényeztetett, blabla. Ez a miénk? I love that picture of Mom and Dad. Hello, Jack. Kiss, kiss. Oh. Andy, you look totally fabulous, as usual. Szóval nálunk csak családi fotók vannak. Ennyit tovább. Ne dohányoz. Te ki vagy, csak hogy tudjuk a nevedet. Nincs ki, vagy ki a neve? Ki a neve? Ezt jól megmondtam. That's Dana talking to... I think his name is Justin. Ja, hogy a kettő együtt. Ha manapság tudjuk. Igen. Te vagy. I've seen Brooke hanging out with Warren. She seems like his type. Ó. Szerintem ez megint ugyanazt írja ki. It looks like she's been gone for months. Ah. Jó, ugyanaz, jó. Akkor menjünk a másik oldalra. Nem lehet gyorsan menni? Én nem... Nézzük ezt az oldalt, azért is körbenézek, nincs itt semmi. A hélium, a H az még hidrogén, oxigén akar lenni, vagy... Art class. Semmi. Hello, kik vagytok? Evan doesn't say much to me, but his photos are very Azt nézem, hogy cool. nem lehet velük beszélgetni. Én megnyomom más ezt a gombot. Ha nem beszélünk, jó. Evan doesn't say much Várjál, to te ezt me, mondtad. but his photo... És ő kicsi. Evan doesn't say Nem much ő, to me, hanem a but másik. his... Alyssa is always texting, but she doesn't hang out with a lot of Okay. people. Neki is egy nagy keresztet a nyakában. Te ki vagy itt a földön? Stella is always deep in her notes. She didn't come to Blackwell to De mess hasonlít around. ez az a lányhoz. Csak úgy néz ki, mint a Brooke. Na itt verekedésre nem lehet közbeavatkozni? Poor Daniel, he's so nice. I wish I could beat the shit out of Logan. Verjük szét! I hate bully jockstraps like Logan. And he's a Vortex Club member. Nem lehet veled semmit csinálni, csak annyi... Van rossz, hogy nem tudom, hogy mit lehet csinálni. I wish October would last forever. Azt inkább ne. Na itt mik vannak? Don't need a PC, missed the Poetry Jam tryouts, and I did not steal that backpack. Nézzük, mi van ide, van. Nyomra vezetői díj. Szeptember 16-án a táskám benne a könyveimmel és az új tabletemmel ellopták, mikor véletlen otthagytam az étkezőben egy asztalon. Nagy szükségem van az iskolai dolgaimra, és a tabletemen sok személyes kép van a macskáimról. A rip. Regény. Szóval fizetek a megtalálónak kérdés nélkül. Hát... ha tudsz részleteket, vagy be akarod vallani, tudod, hogy ki vagyok, és hol találsz meg. Hát azt, hogy fizet a megtalálónak, tehát valószínűleg aki ellopta, annak fogsz fizetni. Hát biztos, hogy azt fogja visszaadni. Szerintem ő is erre gondol. Ki vele? Jó, igen, eladó. Ó, figyelj már! Hát valószínűleg aki ellopta most annak a laptop... Ja, nem, az tablet, bocsánat, az nem laptop. PC laptop teljes felszereltség. Csak a hirtelen azt hittem, hogy az aki ellopta eladja, de nem, mert az tablet. Nem ugyanaz? Itt mi van? That's so messed up. I should Meg kell contact them to menteni find out what I Arcadia can do. miért? As if I am. Aha. Mentsük meg Arcadia Bay-t. Az elmúlt évtizedben a klímaváltozás gyökeresen változtatta meg Oregon partjait, beleértve a halakat és az állatvilágot. Ezzel megtizedelte az állam horgásziparát, főleg Arcadia Bay-ben. Lép fel a szennyezés ellen, és mesd meg a történelmi városunk. A városod. Egyébként most is vannak ilyen videók. Na sajnálom, nem tudom melyiken. Még mindig ő van. Ez mi? Good thing I left my AK at home. Ez fegyver mentes zóna? Vagy fegyver ingyenes? Vagy ezt hogy kéne fordítani jobban?
Vagy fegyver szabad, hát nem, vagy nem is tudom. Ki van? Principal doesn't come out of his office much. Jó, de nem megyünk be. Te vagy a... Miss Grant is a great science teacher. Szóval ő a fizika tanár. Eltűnt mindig, jó, ez nem. Térkép. How many students ever actually memorize all this shit? I guess we all should Jó these vagyok days. térképen. Hát, komputer. Ott voltunk, és... Aha. Van egy konyha. Mosdó. Jefferson irodája. Meglátogathatjuk. Ez az iroda... De várjunk, itt kicsit másképp van a térkép. Hogy van? Ugye, hogy itt van a... Ja, ezt úgy kell nézni, hogy... Ja, értem már. Hogy van a kép, térkép? Ja, mert ez a mi. Ó, zene is van. És nem tudunk kimenni, átmenni. Menj át a kampuszra. I need to go splash some water on my face and Yo. freshen up first. Mi van? There's the lighthouse again. Oké. Halloween party, szerintem ezt már Yay, néztem. Halloween, my favorite time of year. Jó, menjünk tovább. Ó, itt van majd srác. He's cute. I like skater boys. Too bad they don't like me. Ott egy szegény. Nem jössz be neki. Szóval ezt is megtudtuk, hogy neki ki tetszik. God, Samuel is such a weirdo. But I kinda like that about him. You can really learn a lot about a school by the Na, weird ezt shit nézzük. posted on the boards. Végigolvasom. Ezzel fog elmenni a játék ideje, szerintem. A világ legjobb énekese keresi a világ legjobb gitárosát, hogy alapíthassanak egy ultra király zenekart, és uralhassák a világot. Mint például The Ramones, The Sheets, The Beatles, The Ramones, The White Stripes, The Ramones, nagyon Ramones mániás. Igen, hú. Icons, igen, Lady Gaga. Jó. Hétköznap nem hívjuk. Szomorú vagy magányos depressziós, gyere imádkozni. Sorstársaid a bibliai tanulmányok. Vasárnap délben, Ákádia B könyvtárában, tehát akkor tartják a vidám vasárnapot. Minden vallásút szívesen fogadunk, légy boldog. Nagyon jó. Úsz, mint egy vidra, tapasztalt nyugdíjas tesi tanár, és korábbi vidra bajnok személyesen fog edzeni azért, hogy a belső vidát segítségével végig tud siklani a vízen. A részleteket lépjen, ja. Majdnem új tablet eladó. 5 ott van, ott a lopó. Majdnem új majdnem. Majdnem 5 GB macskás képpel, ha. Ez poénos. Szóval vedd meg, amit elloptak, vedd meg vissza. Itt a tolvajunk. Érdemes elolvasni, mert vannak ilyen jópofa hülyeségek. Erre nem mehetünk? Nem. Igen. Nagyszerű. Sport, és ez Blackwell sure takes its swimming seriously. Jó. But otters are itt cute. románc van. Go otters. Kik vagytok? Olyan? Figures Juliet would be dating Zachary. Jocks sucked up in the Vortex Club. És róla mit mond? There's Juliet from my dorm. Yet another Vortex Club disciple. Okay. Ja, várjunk, még ezt az oldalt meg sem néztem. Ó, itt egy csontváz. Ja, mert végig Halloween van itt. You can never have enough ghosts and skeletons in the hall. Ja. Mi van? They should just call it a sugar machine. Ki lehet szedni itt valamit? That would be awesome if you put money in there and a bag of sugar dropped out. Ja, nem lehet, jó. Fürdőszoba. Fürdőszoba? Hülye vagyok, mosdó. Ki vagy? There's Hayden, another Vortex Club bro. But he's actually not an ass. Tudunk. Eltűnt személy még mindig. Férfiak. Erre? Nem lehet menni. Nem lehet menni. Mindjárt megyek mosdóba, csak még itt megnézem. Van itt? Nerd alert. This poster has Warren written all over it. Sakkoz. Az. Évkönyv. Nem tudom, mik ezek. Drámaklub.
Menj be. Bemegyünk. Empty. Good. Nobody can see my Szerintem most már meltdown. vége a zene, bocs. Beállítom, hogy már visszaadhatom a hangot. Ez az. Jó kis hangja van, ilyen Except nyugtató for zene. me. Jó. Azt mondja, hogy Rachel ember egy... Nem mondom ki. Now, who would bother to write that crap? Érdekes. Valaki ezt írja az eltűnt személynek. Nem kell mosdóba menned, nem? Pisilned? Itt sem? Na itt mi minden van? I remember when somebody punked the alarm last month. Ja, At mi nem least I got nyomjuk out of meg. science class for that quiz. Utállak. Ó, ez meg egy immunitát. Azt hiszem az az. Na itt mi van? Mi van This a poster kéttel? must drive people to have sex. Megtartóztatástól szeretőbb lesz. Tudsz szeretni szex nélkül, és az idő melletted és a józan paraszti ész. Aztán itt Istenek verkel. Valami történt kéttel. Ez az, amire gondolok? I'm good to flow. Thanks. Az. Hello! Itt is megnézzük magunkat. Ez mi? The last time I got a flu shot, I got the flu. Fuck you. Ezt hallottam mástól is egyébként, hogy beoltotta magát influenzán és olyan influenzás lett. Menj el, mielőtt influenzás megy el hozzád, jó? De jó pofa, ide állj be. Na. És nem történik semmi. Használd. Mit használjak? Tükröt? Ezek I szerint? feel like the universe is taunting me everywhere I go today. It all started with that bizarro dream in class. Am I going crazy? Ennyi volt? Oké. Just relax. Stop torturing yourself. You have a gift. Fuck. When a door closes, a window opens. Or something like that. Okay, girl, you don't get a photo op like this every day. Whoa, where did that butterfly come from? It doesn't look like any kind I've ever seen before. The blue wings are practically glowing. I can almost feel the air moving around me. The butterfly feels almost like a spirit. It's cool, Nathan. Don't stress. You're okay, bro. Just count to 3. Don't be scared. You own this school. If I wanted, I could blow it up. You're the boss. So what do you want? I hope you checked the perimeter, as my step-ass would say. Now, let's talk business. I got nothing for you. Wrong. You got hella cash. That's my family, not me. Oh, boo-hoo, poor little rich kid. I know you've been pumping drugs and shit to kids around here. I bet your respectable family would help me out if I went to them. Man, I can see the headlines now. Leave them out of this bitch! I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where'd you get that? What are you doing?
Come on, put that thing down! Don't ever tell me what to do. I'm so sick of people trying to control me. You are going to get in hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! No! Whoa. What the fuck? How can that be? I was in the bathroom. He shot that poor girl. I held up my hand. And then I was back here. As he likely was. These pieces of time can frame us in I already heard this lecture. From light to shadow. From color. Now Kate is being hassled again. And if Victoria's phone rings, this is real. Now, Shit! Can you give me an example of a Man, I photographer cannot who believe perfectly this. captured the human condition in black and white? Okay, if I'm crazy, I might as well go all the way. Bueller? Diane. Can I Lawrence. actually reverse There time? you go, Victoria. Why Arbus? Because of her images of hopeless faces, you feel like totally haunted by the... I should rewind. I did it. Now, can I you give me actually an did example it. of a photographer who perfectly I'm a captured human the time human condition in machine. black and white? Anybody? Bueller? Max, don't freak out. Not yet. There you go, Victoria. Why Arbus? Because of her Keep it images together, of hopeless Max. faces, you feel like totally haunted by the eyes of those sad mothers and When children. I took my selfie, Jefferson So asked me a humanity was question. tortured, right? If he does Frankly, again, it's bullshit. I'll know this is for real. Keep that to yourself. Seriously, though, I could frame any one of you in a dark corner and capture you in a moment of desperation. And any one of you could do that to me. Isn't that too easy? Too obvious? What if Arbus chose to capture people at the height of their beauty or innocence? Shh. I believe Max has taken what you kids call a selfie. A dumb word for a wonderful photographic tradition. And Max has a gift. I know I'm not Of dreaming course, this. as you all know, the It's photo real. portrait has been popular I can since tell. the early 1800s. Your generation So I was the can go first back to in use time. images for selfie expression. What if that girl isn't dead I yet? couldn't resist. The point Can I remains save that her? the portraiture has always been a vital aspect of art and photography for I as need to go to the long bathroom as it's quickly been and around. check it out. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits? I'm sorry, but I really have to use the bathroom. Nice try, Max. But you're not going to get away that easy. We can talk more after class. Is there anybody Oh, here shit. who knows their stuff? Jefferson wants to keep me after Louis Daguerre class. was a French painter And I who need time to created save that girl. daguerreotypes, a process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now you're totally stuck in the retro zone. Sad face. Very good, Victoria. What if I rewind The again Daguerrean process and give him the right brought out answer? fine detail in people's faces, making them extremely popular from the 1800s onward. Max, since you... The Daguerrean process, invented by a French painter named Louis Daguerre around 1830. Somebody has been reading as well as posing. Nice work, Max. The Daguerrean process made portraiture hugely popular, mainly because it gave the subjects clear, defined features. You can learn more when you actually finish reading the assigned chapters. Max is so far way ahead of everyone. And guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world. It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me.
Max, you are not crazy. You are not dreaming. It's time to be an everyday hero. Yes, Victoria, you still have to do your homework this week. I see you, Max Caulfield. Don't even think about leaving here until we talk about your entry. I'd never let one of photography's future stars... Yeah, I'm not sure I have one. Given your selfie output, I'm sure you must have about 1,000 pics by now. It'll take a long time to find a good one. Max, don't wait too long. John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Go on now. Don't let me stop you. Yes, Victoria, you still have to do your homework this week. It's time to be an everyday hero. Excuse me, Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes. Excuse you. No, Victoria. Excuse us. I'd never let one of photography... I'm on top of it. I think John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Max, you're on fire today. All the right answers. Good. Make sure you finish working on it by today. I have faith in you. I hope I have enough time to get to the bathroom. Please, please. I can't tell anybody. They'll think I'm crazy. Yo, Daniel. You know I don't tease. I hate that science class with this weird. What's that got to do with anything? Because if... Okay, Max, retrace every step. I washed my face. I shredded my photo. Then the butterfly flew in. And I took a photo. Leave them out of this bitch! I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where'd you get that? What are you doing? Come on, put that thing Ever down! Tell me what Max, to do. you're going to get hurt. Sick of people trying to control me! You are going to get in hella more trouble for this than drugs. Nobody I need a hammer to break it open. missed your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! Holy shit, I can't let this happen. If I can reverse time again, I can help her. Don't ever tell me what to do. I'm so sick of people trying to control me! You are going to get in hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? No way! Don't ever touch me again, freak! Another shitty day. That did not happen. This cannot be real. I just saw a girl get shot and then saved her. What the fuck is going on? Do not freak out. Hey, do you hear that fire alarm? That means you should be outside. I had to use the bathroom. Girls always use that excuse. Excuse for what? For whatever you're up to, your face is covered in guilt. The alarm tripped me out. Then trip on out of here, missy. Or are you hiding something? Huh? Thank you, Mr. Madsen. The situation is under control. There's no emergency here. Leave Miss Caulfield alone, and please turn off that alarm since that's your job. Don't wander around here. Get on outside.
Principal Wells always looks so distracted. I can never figure out what he's thinking. Does he hate me? You look a little stressed out. Are you okay? I'm just a little worried about my future. You're sweating pinballs. Is that all you're thinking about? You can always be upfront with me, Max. Or have you done something wrong? Is that it? Well, Max, talk to me. I just got sick in class. Female trouble. Except you're wandering around like a zombie. And do you think that's the first time a student has used that line on me? It's the truth. I felt dizzy in Mr. Jefferson's class. Just tell me what you're hiding. You can trust me. There's nothing to hide. I got sick. It happens, you know. There's that teen toot again. You know, I've heard enough. Don't think I don't know what goes on around here. You've only been here for 3 weeks, and you're already causing conflict. I don't think your parents will approve when they find out. Now get outside with the class. Please. No, he does not buy that at all. I may have just flushed my scholarship down the toilet. Yes, I could rewind and actually tell him the truth. You look a little stressed out. I just saw Nathan Prescott waving a gun around in the girls' room. Nathan Prescott. You sure? Yes, he was in the bathroom talking to himself with a gun. I saw everything. He was babbling like crazy. Okay, slow down. Slow down. So now you saw this without him seeing you. I was hiding behind a stall. I have the right to be there. It's the girls' room. I know. I just want to be completely clear what happened. Mr. Prescott happens to be from the town's most distinguished family, and one of Blackwell's most honored students. So it's hard for me to see him brandishing a weapon in the girls' bathroom. So what happened next? Then he left. I ran out here wondering what to do. Are you gonna bust him? This is a serious charge. I'll look into the matter personally. Thank you for bringing it to my attention. That's it? After what I told you? We'll continue this discussion later in my office. Please go outside with the rest of your class now, Miss Caulfield. Of course this academic drone won't do anything since the Prescott family owns Blackwell now. Should I rewind and change my story? You look a little stressed out. I just got... És most van hang, ugye? Nem is vettem észre, hogy elment. Köszi, hogy szóltál. Na, szóval nem tudom, mennyit lehetett hallani. Csak annyit mondtam, hogy
Oké. Már nyugodtan szólj, ha most visszajönnek a játékba, remélem nem fog elmenni a hang. Szóval annyit mondtam, hogy ugye itt úgy látszik, teljesen mindegy, melyiket választom. Mindenképpen visszapörgethetem, de nem tudom, hogy mi lesz a következménye. Szóval tök mindegy, hogy visszapörgetem a döntésemet, úgyhogy így azt fogom csinálni, hogy mindenképpen egyiket kiválasztom, és nem érdekel, tehát nem fogom visszapörgetni. Az ilyen nagyobb döntés, mert úgy sincs értelme. Most melyik lenne nagyobb, mert csak később derül ki. Jó, most visszamegyek a játékba, és szólj, ha nem lesz hang. Na, nyugodtan szólj, ha nem lesz hang. Elvileg úgy látom, hogy van. Ó, kimehetek. Menj. Köszi. Ja, sokáig voltam csendben, de jó. Mert fölöslegesen csúnyaszól pofáztam itt. Rendben. Na? Tök jó. De nekem tök jó. Milyen jó. Milyen jó parkja van, hát itt én is élvezném. Vagy élveztem volna, ha ilyen súlyba jártam volna. Na nézzük, fedezzük fel ezt a helyet. Ó, mennyi helyen van. Ezt már nem fogom ezzel nézni. Itt van valami más is. Ez mi? I would so be there if a Sasquatch actually did battle a razorback. Aha, Yeti. Csinálj egy Yeti ütést. Yeti vaddisznók. A Bigfoot az nem nagy láb, azt nézem, hogy a Bigfoot van írva. Hát a Bigfoot van, a nagy láb van Amerikában, a Yeti meg Ázsiában. Nem baj. Úgy tudom. Gyere vaddisznónak öltött béna vagy. Jó. Hát engem ez nem érdekes, meg egyrészt Magyarországon inkább farsang van. Semmiképp nincs. Mi ez? Valakitől jött valami. Megint ő is. Ó, én válaszolunk el, se hiszem. Várj már, hol tartottam? Mi ez? Hali nem X. El tudod hozni a pendrive-ot? Kell egy kis info, meg hely. Valaki? Sráj, az nem tudom mi. Sietek, vagy lehet, hogy próbálni? Sűrűz a nap, bocsi. Tali a parkoló, szexi leszek, mint mindig, majd meglátod. Készen állok lefotózni majd Tali, remélem és húha. Vannak itt valami csillag. Mi a... Hát ez hol lehet hirtelen ennyi oldal? Október 7. Ez az a legfurcsább bejegyzésem, azt sem tudom hol kezdjem, azzal a furálommal kezdődött az egész. Valami viharban voltam világító toronynál. Aztán láttam egy tornádót, elkezdi a Bay felé tartani, annyira életszerű volt az egész, tökre be voltam tojva. Hát én is ezt mondtam. Aztán egy hajó csapódott a világító toronyban, azt hittem meghalok. Tehát majdnem meghaltunk és felébredtünk. De Mr. Jefferson óráján találtam magam, majdnem kiestem a székemből. Jefferson kérdezett valamit, de azt sem tudtam, mit mondjak. Persze Victoria tudta a választ. Még mindig nem adtam be a fényképemet a hétköznapi ősök pályázatra. Victoria közben egyértelműen nyomult Jeffersonra. Bocsi, hogy gyorsan olvasok, csak hogy ne legyen annyira. Szarnak éreztem magam, csak ki akartam menni a mosdóba, megmosakodni egy picit. A mosdóban ott volt ez a gyönyörű kék lepke, és le is fotóztam. Közben Nathan Prescott őrjöngve jött be a mosdóba. Elbújtam. Utána jött valami punkcsa is, akivel beszekedett. Majd egyszer csak lelőtte. Itt kezd el fura lenni. Amikor Nathan lőtt, kinyújtottam a kezem, és hirtelen elkezdett forogni velem a világ, és visszakerültem az asztalomhoz órára. Most tényleg azt hittem, valaki bedrogozott. Az órán minden ugyanúgy volt, mint az előbb. Enyhe idétlen időkig beüt is. Igen. Majd visszapörgettem az időt. Azt szerettem azt a filmet. Tudtam, hogy csak úgy lehetek biztos benne, ha visszamegyek a mosdóba, és megpróbálom megmenteni azt a lányt. Azt sem tudtam, hogy fogom csinálni. Csak tudtam, hogy meg kell mentenem. Most legalább Jefferson kérdésre tudtam a választ. Elbújtam, mint az előbb, és alig hittem el, amikor Nathan megint megjelent. De akkor miért nem támadtunk rá? Mindegy. Mondjuk a kalapáccsal. Azt is visszapörgettem, és ez nem is rossz, tehát visszapörgettem, és leültem a kalapáccsal, és akkor nincs pisztoly.
Ez nem jutott eszébe? Megint elkezdtek veszekedni, de mielőtt lelőhette volna Nathan a lányt, beindítottam a tűzjelzőt. Győzze rám! Majdnem utána ugyanis David Madsen, a biztonsági főnök butatatlanul tudjuk ennek a nevét. Nathan Prescott majdnem kinyír valakit, de nem. Itt én vagyok gyanús. Szerencsére az igazgató kimentett. Nem, de jó kis kép van róla, ez a... Akartam szólni Wells igazgatónak, hogy Nathan egy pisztolya hadonászik, de a lányt nem említettem. Aha, szóval ezek szerint változni fog a napló. Biztos, hogy más lenne a szöveg, ha mást választottam volna. Azért nem örült, hogy a folyosón vagyok, amikor szól a tűzjelző. Örülök, hogy most nem azt kellett mesélnem, hogy megöltek egy lányt a mosdóban. Szóval a napom egy furálommal kezdődött, és kb. Egyből utána megmentettem egy lány életét. Ennél durvább nap nem lesz. Aha. Itt egy... Ó! Új emberek. Csillag. Nathan, itt lehet tudni. Úgy ez a sok dollárja. Pont mikor azt hittem, Victoria Chase lesz a legnagyobb problémám, hirtelen Nathan Prescott is megjelenik a képben. Azt hiszem, ő váltotta ki az erőmet, amikor lelőtte a lányt a mosdóban. Már 19 éves és egy ijesztő seggfej. És az a tornádó az mi? Talán van egy kis előnyöm Nathannel szemben, mivel vissza tudom pörgetni az időt, de ha lelő, akkor nem tudom mi van. Vigyáznom kell körülötte, főleg mindenhol vannak barátai és befolyásos a családja. Pénze az erőm ellen. Valamennyi azért sajnálom Nathan, mivel úgy tűnik, mintha elvesztette volna az irányítást, mintha be lenne drogozva állandóan. Ugyanakkor egy pöcs. És majdnem kinyírta azt a csajt a suliban. Nem kéne egyből a zsarukat hívnom? Hogy abbarázzam meg az erőmet? Mintha megtudnám, csak vigyáznom kell magamra mostantól, igen. Te vagy? Esküszöm, hogy itt a biztonságőr itt a legnagyobb seggfej. Miért? Pedig van pár jelentkező, mindig úgy viselkedik velünk, mintha valami piti bűnözők lennénk. Ma a folyosón azt hittem, még le is tartóztat. Nem tudok sokat róla, de azt beszéljük, hogy kirúgták a katonasságból, vagy valami ilyesmi. Szóval katona volt. Persze, hogy ilyes valaki a Blackwell Akadémia biztonsági vezetője. A kampuszon nem biztonságban kéne éreznie magát az embernek? Ez a csávó mindenhol úgy járkál, mintha ő lenne itt az Isten. Bár legalább jó fényképet lehetne lőni róla. A megtestesült hatalomvágy. Kiveszel egy ilyen férfit? Sajnálom a családját. Olyan lehet, mint a kiképző távból. Még valaki, akit jobb, ha elkerülök a Blackwellben. Kivesz el. És ez megint mi vagyunk. És semmi. Okay, I better get to my dorm and grab that flash drive. A szobámba megyek. Flash drive-ért, jó. Nyom meg a napot nyitás. Már most olvastam közt. Jaj, lehet. Jaj, nem. Hogy kell futni? Nem. Nem az. Nem akarok vissza. Hogy kell ezt állítani, ezt a szart? Bocs. Ja, ezzel kell futni. Mennyi csík van. Ez aztán nem semmi. Minden van itt, poszter. They sure get a lot of mileage out of otter power. Énnek a vidrák. Jó. Tovább. Ez mi? Otter power? I'm so not there. Hogyne. Felvétel, legjobb úszócsapat. Jó. And this is where the otters perform their aquatic magic. Jó, fakultáció, oké. Szóval a csajt nem érdekli az úszás. Megint eltűnt személy, itt van valami más is. Mik ezek a Posters over posters? Somebody really wants to find Rachel Amber. Nem azt néztem. I'm sure this poster has stopped millions of bullies. Nézzük, mi ez. Túl sok információ. A virtuális közeg hasznos, de nem mindig. A közösségi média nem mehet az életrovására. Látogass meg a buddhista centert. Buddhista, jó. De bántasz másokat? Soha nem tudhatod. Ezért a fejedben, mielőtt bántalmazza másokat. Ha úgy gondolod, hogy bántalmazó vagy, látogass meg az oldalunk www.holyforyou.org. Majd mi kitalálunk. Kiállunk érted? Bibliai tanulmányok, keresztényekhez csatlakoznék. Elolvasni és megbeszélni. Kösz és Isten éltessen. Ír 2 M. Szerintem itt csak szórakoznak szegényen itt is. Erre mi van? Warren's waiting for me and his flash drive in the parking lot, Ja, so arra a parkoló, I better legalább get ezt back is to my tudjuk. dorm. Ja, jó. Na, menjünk erre. Mi van itt? De tök jó. Annyira jók ezek a madárcsicsergések.
Hangulatos. Tényleg jó helyen van a suli. Na itt van a deszkás srácok. Erre lehet menni? Obviously can't go there. Miért nem? Hello. There's Justin and his skater posse. They're so cute Lehet doing vele their dumálni? tricks. Lehet. Yo, Justin. Check out the Max. Come to thrash? Hogyne. Várj. No, ne. Oh yeah? Bring it. What's your first move gonna be? Jump? You're such a poser. If you can't even name a simple nose slide or a tray flip, you should walk on. Milyen bunkó már. Ó. Oh. Ja, értem. Most már tudjuk, hogy mit kell választani. Ha beszélgessünk közben Check out. átugorjuk. Ja. I came to nose slide. But I'd love to see somebody do a tree flip. Oh, sick. You're not a poser. Kösz. Nah, I just can't skate worth shit. Oh, check it. We're gonna destroy some rails for you. What do you want to see? Legyen ez a 3-as flip, az mi? Go for a tree flip. Let's get Trevor all over that action. Ja, nem te? Más csináljátok. Ó! Hát ez szegény. Jó vagy? Fotó. Csak ennyit lehet. De ezt a... Ugye? Jó grafik. Most ezt lefotózzuk szegény, hogy ott fekszik. És ez miért volt jó? Apró. Ó, aha. Szóval valamit kell csinálnom, hogy tudja fotózni. Szegény nem lehet megkérdezni, hogy hogy vagy. De bunkók vagyunk, figyelj már. Elesik fotózzuk. Hey. I'm stoked to see those photos framed and shit. You're not really a skate Betty though. Igen, az voltam. I used to be, but I'm into my camera now. I can tell. We need more girls out here. Rachel Amber and her punk friend used to skate with us. Oh, várj csak Rachel Amber. You knew Rachel? She used to chill with us sometimes, but one day she just vanished. I hope she's living the dream somewhere. If anybody hurt her, we'll get a skate posse and take them out with our boards. Igen. You ever hang out with Victoria? Fuck that. I'd rather rollerblade than hang out with snobs like her. Who was Rachel's punk friend? I can't remember her name. She was hot. Tats, blue hair, hardcore. She stopped hanging out with us after Rachel disappeared. Ran away. Let's chill later, Justin. Anytime you want to take some action shots, we're here for you, Mondom, mint Max. az anime, abban van nagyon sokszor kék hajú lány. You can watch us destroy these rails. És ott fog szegény feküdni. Semmi izé, hogy bocs, hogy vagy. De megkérdeztem volna, hogy jól vagy azért. Mindegy. Majd már a főszereplőm is ilyen bunkesz legyen. Ó, itt van valami vicces poszter. I could go for a burger now. Nézzük, mit van. Varázslatot és kalandokat kutatsz. Dobja a 20 oldalú kockával. Csatlakozz Black Friday játékos csoportja. Az valami, igen. Cosplay és nőket szívesen látunk. Kék bána érkező, jó? Na menjünk tovább. Itt van valami. Valami elment felettem. Hello. Daniel is always drawing something. He makes me look like an extrovert. What's up, Daniel? Oh, hi Max. Could I ask you a question? Would you mind letting me sketch you? I do put my sketches on Facebook though. Legyünk kedves. Persze. I'd be honored, Daniel. Makes me feel like a muse. Funny, you should say that. I was just thinking about my real muse. Rachel Amber. Ó, ő is Rachel Amberről beszél. Ismerted? You knew her? No, but once she asked me to draw her portrait. Oh, she was a natural. Okay. So what happened to her? There's gotta be a story. She just stopped coming to class. Some people said she ran away. Some say
jumped off a cliff. I just hope she's okay. Hard to avoid her posters all over campus. Kills me to see her sweet face used as a crime photo. She had a good heart. Okay, why don't you start drawing me? Even though I must be a step down from Rachel. No way, you're a good substitute, Muse. Milyen kedves. Oh, that's a good posture. Köszi. Nem igazítottunk túl sokat. Hajunkon. Good. Good. Az neki jó? Ó, milyen Best portrait profi vagy. ever. Milyen profi. Ennek lesznek következményei. Legyen. Thanks, Max. I'd like to draw you another time if you want. Oké. Megyek tovább. Ó, itt van egy grafit. Csak nézzük. Clever. Vortex. Nézzük, hogy That's kicsoda. Luke Parker. Zachary pushed him into a locker last week. Go bullies. Megint. Hello? Max, I don't feel like talking. Mi a baj? Próbáljuk meg. What's wrong? Nathan Prescott, little rich bitch kid. He thinks he can own people like his parents own Blackwell. Like he owns the Vortex Club. Yes, he's a nasty piece of work. Somebody needs to take that prick down. Én is azt mondtam, hogy a kalapáccsal meg kellett volna. Legyen ez. He'll take himself down. Yeah, history always proves that, right? Just wait for justice, you sheeple. Még látsz valamit? Let's talk later, okay, Max? Ó, még nem, várja, még körbenézzük egy picit. Szóval arra kell tovább menni. Evan's portfolio always looks so uber pro. I'd love to see his photos in there. I think his name is Evan. Vagy Evan? He always looks so intense. Veszély. Hey, Evan. Mind if I check out your cool portfolio? Let's see if you're worthy of it, Max. You'll have to answer a simple question. Who photographed the famous falling soldier? Ha! Az a Robert Szápa olyan ismerős. Legyen ő, nem biztos, hogy... Robert Capa, of course. Capa. I love his Capa. work, despite the controversy about that photo. My. This quiet child knows Oh, things. That's why I'm here. You're a kindred That's why I spirit, said- Max. Would you care for a perusal of my portfolio? It's not a privilege I grant to many. I'd be honored, sir. Tök jó. Köszi. Hogy... ki kell találnom, hogy These X-et photos are great. And Rachel Amber's Oh, face Rachel is Amber van rajta. mesmerizing. Kérdezzünk rá. Mit tud? Lassan elmegyünk nyomozónak. Hi, Evan. As you can see, Rachel Amber was my favorite model here. She knew exactly what angles worked best with my eye. What was she like? She was like mercurial. You know what that means. Of course I do, you snob. I know, I can be a little diva. What do you think happened to her? Nothing good, Max. Nothing good. Gondolom többet már nem beszél. Vagy még lehet. Sorry. Jó, I have to get back to my portfolio. Itt ki van. Fekszel. Ki vagy Stella? Beszéljünk vele. Stella always looks so serious and dedicated. Good for her. Okay. Hey there, Stella. Hey, I know you. You're the new quiet girl in Jefferson's class. Isn't he incredible? I think so. We're lucky to have such a famous teacher. And I actually love his work. Me too. His New York urban stuff is great, but I'm glad he came back to his Oregon roots. Screw the East Coast elite. It must piss off those pretentious galleries that Mark Jefferson is teaching photography to us Blackwell hicks.
Plus, he is pretty hot for an older guy. If Victoria wasn't all over him, I would definitely make a move. Now that you mention it, he doesn't respond to Victoria's flirting. That means he has good taste. You have a lot to learn here at Blackwell. Rachel Amber absolutely had sex with him. No. Well, I heard that from a good source. So, you knew Rachel? Not really. I saw her hanging with the other cool kids like Victoria. Not my kind of clique. But I heard insane stories about Rachel. Az majdnem az a szőke, ugyanúgy hasonlít, mint arra. Szerintem tök fölöslegesen nyomom még ezt a beszéd. A vége. Hello. Miss Grant sure is dedicated to that petition. Hi, Miss Grant. Excuse me, Max. I know everybody loves being asked to sign a petition. But would you do Miss Grant a favor and hear me out? No. Sure, I always have time for you. What's the petition? David Matson, our chief of security, wants to put surveillance cameras all around the campus. Halls, classrooms, gym, dorm rooms, etc. Blackwell Academy should be a high school, not a high-security penitentiary. Hát... Azt nem mondhatom, hogy beteges, mert hülyeség. Nem tudom, hogy így sem mennyiséget, kicsit adjunk, próbáljuk meg. I guess cameras could have helped Rachel. I can see both sides. You're fair-minded, Max. And we all pray Rachel is found safe and sound, bless her soul. But this petition isn't about her. Blackwell Academy has a noble heritage, from the Native Americans who founded this land to the pioneers who shared it in peace, not fear and violence. Indiánok. Kérdezzük rá. The Native Americans? The tribes who were here first, who welcomed the settlers. Both cultures found a mutual symbiosis and thrived. Now, before I assign you homework with this lecture, will you please sign the petition to keep our campus from going back to 1984? Hát szerintem, mivel kedvezni akar Miss Grantnek, azért írjuk csak alá. De csak mindegy nekem, hogy most lesz vagy nem lesz. Ott egy mókus a háttérben. Legyen, írjuk alá. Absolutely. I don't mind security, but not pure surveillance. I knew you were my favorite new student at Blackwell for a good reason. Ennek lesznek következő, tök mindegy. Igen, abszolút nem elég, most lesz kamera vagy sem. Mondom, ezt a szőkét mindenütt látom, ugyanazok az arcok vannak. There's Hayden in his Vortex Club harem. He sure is living the dream. Még két barátnője van. Hey, Hayden. There she is! The retro selfie master. That's me, all right. You look relaxed as usual, Hayden. It's a skill one cultivates at Blackwell, especially when one represents the Vortex Club. Not to boast. What the hell is the Vortex Club anyway? Seems so elitist. Only if you're not cool enough to get in. And it doesn't hurt your resume. If you say so. I do. But you should actually come hang with us one night, then you wouldn't be so inclined to gossip. You mean hang with the Vortex Club? That sounds like a setup to a horrible prank. Chillax, paranoia girl. We're not that desperate for fun. We know how to do that on our own. It seems weird to think about partying with all those Rachel Amber posters up. You're high. Rachel used to hang out with us too. She was a blast. Smart, not bitchy like, you know. Do you really want Nathan Prescott to represent? Oh, please. Nathan is like everybody's voodoo doll. Kill the rich kid. He's all right and a fun guy to hang with. Fuck the haters. Jó. Nem beszámítható. Legyen az.
He seems genuinely unstable to me. Nate has his extreme moments, but don't we all? I don't know yet, Hayden. Beszéljünk Rachelről is. So, you knew Rachel Amber? I knew she liked to party. Fun to be around. Oh, yeah, and she was hot. Hova? Nézzük meg. Rachel was actually a member of the Vortex Club? No. Rachel was like her own club. She was actually too cool for us. And I'll deny I ever said that. What do you think happened to her? Whatever happens to people who disappear without a trace. Did Victoria like Rachel? She seems like the jealous type. Don't think you know Victoria so well. She respected Rachel, even if she didn't act like it. I'm more confused than before. It's such a mystery. Let's talk later, Hayden. That it is, Max. Now, I have to get my chemical on and study. We should get you and Dana out one night. Dana. Van két barátod, még Danával is össze akarsz jönni? Vagy még itt. Oh. Ott a mókus! Brooke actually has a drone? Lehet vele beszélni. Hi, Brooke. Let me guess. You want to fly my drone? Ja. I'd love to. I love planes and balloons and... Azt most írtam át a This is petíciót. neither. Nyomjuk. Do you know what a drone really is? A weapon, right? Mi? You read too many conspiracy sites. This might be too complicated for you. Funny. Warren said you were smart. Please, step back. Ezért álljak hátrébb. Nem lehet visszatekerni? Ja, várj. Itt van valami. I'm almost sure Warren has the same bag. It looks a bit nerdy, though. Keresünk. What a complicated name for such a tiny drone. Highfly. Ja, ezt nekem tudnom kell, hogy ez a neve a drónnak. És komoly? Beszélgessünk. Hi, Brooke. Átugorjuk. Na. That looks like a high-fly drone. Model B400 EVO. Now, that's a nice piece of tech. You're full of surprises. Why would you know that? I love aerial photography. Drones are perfect for that, especially those with great range. It's a new era of images. Most impressive, Max. Warren said you were multifaceted. Here, give the drone a whirl around campus. Ó, milyen rendes. Én megyek, vagy ez csak magától megy? Az magától. Nem is kell a petíció, tehát így a kamera, ez is jó drón. Neki megyünk mindennek. Ops. Igaz. Hello, fiúk. Még mindig ott ül szegény. És egy se kérdezi meg most őszintén, hogy van. Ott ül szerencsétlen, elesett, és mindenki ül tovább. Én meg lefotóztam. Itt szobor. Ja, most ez még körbe megy még egyszer. Kösz. Jót szórakoztam. Hello! Szökőkút. Mit lehet csinálni? Valamit ír. Mi? Hűj le. Elő. Most? This day has been so insane. Everything is happening too fast. And none of it makes any sense. These visions, this power. I keep expecting to wake up one more time. But if this is a dream, then I'm not asleep.
Which means somehow I did rewind time. So there has to be a reason. And I have to find out why. Szerintem még a monológnak. Őszinte legyek, tetszik a játékban az, hogy kicsit a nyugtató. Tényleg nagyon megnyugtatja az ember lelkét, és hogy itt sem, tehát hogy igazából nincs az, hogy most lövöldözünk, egyéb akció, hanem konkrétan szó szerint egy drámát játszunk, és olyan, mint ha néznénk azokat a tini sorozatokat. This is a great image. All those rippling green coins. I hope everybody got their wish. I bet the Blackwell founders would shit cats if they saw today's student body walking around like zombies on their phones. Fotózzuk le. És megvan a következő. Jaj, itt vannak. Mi van még? Mókus iszik egy maci az ágyon. Jó. Nem is a fotó, ez mond valamit? That's so cool that Blackwell is doing a show of Mr. Jefferson's work. Jefferson, ez semmi. Micsoda képek. That's one of his famous shots. I love how it captures the moment. Okay. Na, szerintem most már mehetünk. Jó. Jelzőtábla. I need to go there and grab Warren's flash drive. Menjünk.